Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. Itt az immáron 13. alkalommal megrendezésre kerülő fordulatok első rendezvényén, itt a Kális Üdik versenyén. Egy órával ezelőtt gyakorlatilag még mindösszesen két versenyző, két Üdi volt versenyben, de mint ahogy látjuk, ugye most már hatan vannak, akik ugye itt megmérkőznek, és én úgy gondolom, hogy mindenkinek nagyon sok sikert, tehát a Sidikhez nagyon sok sikert kívánok, de készítőiknek is. Engedjék meg, hogy bemutassam a zsűri két tagját, Mester Magdolnát, Berestetárdát, őt ismerhetjük, és Terász Zsoltot. Nagyon sok szeretettel köszöntjük őket, ők majd itt házig fognak. Ők hátul fognak itt helyet foglalni, és akkor itt az első, nem is, bocsánat, mert ugye a zsűrűzésre ki fognak menni az előtérbe, és ott fogják meghozni pontosan a döntésüket. És ez egy negyed órát fog igénybe venni, és akkor majd utána történhetnek a közösség szavazás, akkor mindenki megkóstolja a másiknak a süteményét, és akkor majd eldönti, hogy akkor melyik is a legjobban. Jó, én azt gondolom, hogy kezdjük hozzá, és még egyszer mindenkinek nagyon jó sorokozást. Ja, igen, az eredményhirdetés, és aztán holnap fog történni ugye a falunapok alkalmával fél ötkor a színpad előtt. Hát ugye a hagyományos műsor keretein belül holnap fog kiosztani a első, második, harmadik közönségi díjakat és minden egyéb díjakat. Köszönöm szépen! Jó.